Tehát ugye ez az egyik legkellemetlenebb szerintem ebben a menopauzális átmenetben, ezek az izzadásos, hőhullámos tünetek, és bizony azt találja a szakirodalom, vagy azt találták a kutatók, hogy minél nagyobb az izomtömeg, annál kevésbé gyötri az illetőt ezek az izzadásos, hőhullámos panaszok. Tehát van egy protektív hatása az izomtömegnek ez ellen, és ugye ez azon túl, hogy ezek az izzadásos dolgok roppant kellemetlenek lehetnek, még én szerencsére annyira ezt a részét nem élem. Egyébként lehet, hogy pont az izomtömegemmel van összefüggésben, hogy én rendszeresen ez milyen érdekes lenne egy kutatást csinálni egyébként. Én benne vagyok. Szóval, hogy azon túl, hogy kellemetlenek az izzadásos tünetek, ugye azt is mutatják a kutatások, hogy akinél súlyosabbak a vazomotoros panaszok, az ő körükben sajnos vagy 70%-kal magasabb a kardiovaszkuláris megbetegedések kockázata. Tehát ez a nagyobbik baj, nem az, hogy éjszaka pizsamát kell csinálni.